Mutassuk meg nekik, hogy mi is tudunk magyarok szurkolni a magyar versenyzőknek. Challenge on Monday. Control, 2-point red. And then 2-point red. Challenge, lost. Igen, ez volt a részéről. Сюрприз! Экесе көп интернет. Переходи на О тарифтеринде. Сенде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Көбүрөөк баарлашуу. Көбүрөөк көрүү. Көбүрөөк ырахаттануу. Жазды О мобилдик оператор менен тосуп ал. Nézzük most az átszőnyeget, aztán közben nézzük a visszőnyeget is. Átszőnyegről jön a következő párosi tagja, Julia Oliveira, Brazíliából. És ellenfele Molnár Erika, Magyarország. Hajrá Erika, hajrá Murád!
50 másodpercen hátra. Our next seed, 57 kilos, Red Archers, Section Kong, China, and underneath our list, Florida. Kevesebben Budapest. Mindennel hibáztatszkodik. A második magyar győzelem a mai napon. Bravo Murál, egy nagy tapsot neki, győzött el pontozással, Uram Akramedó.